mai videóban meg fogok enni egy üveg nutellát, ami 2156 kalória, és utána addig fogok futni, míg el nem égetek 2156 kalóriát. Amúgy idén nem ettem még nutellát. Úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, hogy ez hogy fog majd belém férni. Annyi, hogy ezt most live-olni fogjuk egyébként, vagy live-ban lemenni ugye TikTokon, most ezt ti nem látjátok, de bevágunk majd egy-két klipet róla. És igazából essünk neki. Ez nem egy követendő példa. Elméletileg 30 kilométert kell majd lefutni, ami azért elég hosszú. Itt van velem Ármin és Osi, és ők fognak kísérni végig. Amúgy kezdjük el enni, és 2156 kalória van benne. Azt még nagyon sokszor el fogom mondani mai nap. 2 éve biztos nem ettem ilyen nutella pótló valamiket ettem. De miért van ennyi kalória a nutellában? Először gyorsan tegyük helyre, mi is az a kalória, vagy kalória szükséglet. Az alapkalória szükséglet az a minimális energia, amelyre a szervezetnek szüksége van az alapvető életfunkciók fenntartásához. Az egyéni kalória szükséglet az alábbi tényezőktől függ: életkor, testsúly, magasság, nem és aktivitási szint. Férfiaknál az átlagos napi kalória szükséglet 1800-2000 kalória közé tehető, míg nőknél 1400-1600 kalória között. Tehát ez az üveg konkrétan több mint egy átlagos férfi napi kalória szükséglete. Körülbelül most járok a felénél, a fél üvegnél, kezdek egyre jobban szenvedni. A neheze még csak most jön, tartsatok velem! A nutellában rengeteg zsír és cukor található, ez dobja meg annyira a kalória mennyiséget. 1 g fehérjében van 4 kalória, 1 g szénhidrátban van szintén 4 kalória, 1 g zsírban pedig 9 kalória. A többi matekot rád bízom, de azt javaslom, hogyha szeretnél javítani a testkompozíciódon és a megjelenéseden, akkor mindenképp érdemes kiszámolnod, hogy miből mennyit viszel be, természetesen a célodnak megfelelően. Ja, és ezzel a challenge-el is csak azt szeretném szemléltetni, hogy mennyire gyorsan és könnyen be tudsz vinni teljesen felesleges kalóriákat, és hogy több óra sporttal vagy mozgással tudnád elégetni őket, úgyhogy azt javaslom, hogy inkább ne, vagy csak nagyon kevés mennyiségben fogyasz ilyen, vagy ehhez hasonló ételeket. Szerintem én ezt nem gondoltam át. Az ember Balázs, pálinkát kell inni, avval jó. Na gyerekek, az van. Fú, ezt megeszem soha többet nem fogok nutellát enni. Van benne egy smiley. 22 perc volt megenni egy üveg nutellát, 2156 kalóriát. Most nézzük meg, hogy mennyi idő lesz lefutni. Lefutok 2156 kalóriát, 30 km-t kell futnom, soha nem futottam még ennyit. Tartsatok velem, nézzétek meg, hogy az hogy fog sikerülni. Gyerekek, fel vagyok öltözve, mint az állat. Trikó, újatlan póló, hosszújú futófelső, pulcsi, meg ez a kabát, sima nadrág, aláöltöző nadrág, az 2 zoknis, meg sapkát, meg stresszüt. Most kaptam az értesítést, hogy letiltották és eltávolították a live-omat. Szabálysértés indoklása, veszélyes tevékenységek és kihívások. Veszélyes kihívásnak minősül az, hogy én futok. Az egyik legnagyobb félelmem ebben az egészben, hogy nyilván 400 g nutella megevése után iszonyatos hasfájás, és ne adj Isten hasmenés jön rám. Úgyhogy azt az egyik legfontosabb kiegészítőt, amit csak lehet, egy egész tekert WC papírt. Egyébként van itt egy mosdó, szóval hogyha úgy van, hogy rám jön a fisi-fosi. Egyébként a Velencei tót akartuk körbefutni, az is egy ilyen 30 km nagyjából, de itt fogok futni 15 kört, egy 2000-es pályarészen. Kezdjük el szerintem. Hú, na gyerekek, soha életemben nem futottam még ennyit, főleg nem nutellával a hasamba. Na figyelj, 3, 2, 1, na cső! Na, első kör megvan, ami azt jelenti, hogy már csak 14-szer kell megtennem ezt. Eddig még jól bírom, úgyhogy let's go! Eddig ez a kedvenc videóm, mert Bazsiék ugye elmennek, én nem tudok velük menni futni, és így gyalogolgatok egész nap pályát többi részén. Tök izgalmas. Eddig nyilván drónoztam, mert azzal könnyebben tudom követni a Balázsékat, de Drón most kiírta, hogy motor error, lefagyott ebbe az időjárásba, ezért még annyi izgalmam sincs, hogy drónozzak, hanem csak itt gyalogolok és megfázok jelenleg. Most járunk 6 kilométernél, ami azt jelenti, hogy még nagyon sok van vissza, de Osi nagyon ügyesen vezeti az autóm, úgyhogy büszke vagyok rá. A lábaim már kicsit fáradnak, kicsikét ilyen nutellás ízűt böfögök fel. A hasam egyelőre jól van, aminek nagyon örülök, és remélem, hogy ez így is marad. Tesó, most járok 1000 kalóriánál, tehát a fele van meg, és eljött az ideje a box utcának, úgyhogy Ositól elkérem a segítséget, köszönöm szépen. Mondjuk most egy kicsit jobb, hogy megálltam, de abba belegondolni, hogy még ugyanennyi van vissza, halál. Annyi, hogy a mikrofont kinyomom, jó? Na, ameddig a
Bazsit magát kínozza, addig elmegyek ezek valamit, mert rohadtul unalmas, amit művel. Szia, hallgatom a rendelést. Szóval most jövünk, és addig jól lakunk, amíg a Bazsi szenved. Addig megnézzük éppen, hogy hol jár. És a futópályán kívül van már valahol az erdőben, ahogy látom. Át kellett váltanom sétára. Izomból elkezdett fájni a hasam, úgyhogy remélem minél előbb odaérek. Ahogy nézem, neki állt esni az eső. Ha abba hagyja a futást, akkor nagyon cink és béna. Na, az van, hogy 19 km-nél járunk. Itt vagyunk Bencével. Ő kitart mellettem. Ő már nagyon kell, mert a második fele a futásnak az már kínszemvedés minden lépés. Annyi, hogy Ármin addig elment kajálni, vagy nem tudom, hogy hol van. Kapcsoljunk át hozzá, nézzük, hogy ő mit csinál, amíg mi itt szenvedünk. Én azt gondolom, hogy nem egy jó sportoló. Nem hütelás. Szerencsére a pályán van, mindjárt megkeressük. Remélem, hogy ezen túl ilyen challenge-eket csak nyáron veszünk fel, mert rohadt hideg van kint. Egy órája jöttem kb. El tőlük. Most megnézem, hogy mit művelnek, és megkeresem őket. Szóval nem bírom. Most járok 22:53-nál és 1500 kalória, de én úgy érzem, hogy kész, ennyi. Nincs több benne. Még 600 kalória, az még 50 perc. Hát itt várok egész nap, egy helyben állok. Te eltűntél egy fél órára, baszki, úgyhogy nem magyarázzál. Nem tudom, hogy hol voltál, hol voltál? Játszottam a kisgyerekkel a focipályán. Aha, gondolom. Jó, még 600 kalória, de lefutod velem. Azt mondja, álljak be ilyen 5 perces kilométerekre. Ez ki hívta ezt a gyereket? Vigyél már egy 7 kilométerre. 2 óra 50 percet csinálunk. Valaki adja már új lábakat. Van itt egy bolond csávó. Itt rohangál táska, meg bakancsba. Megtaláltam. Nem szabad feladni, nyomni kell, gyerünk. Mindjárt vége. ...1700 kalóriánál járok és 25,63 kilométernél, de 1 kilométerrel ezelőtt jelzett az órám, hogy 9%-on van, tehát mindjárt le fog merülni. Úgyhogy a maradék időt próbálom megpörgetni, amennyire csak tudom. Nem akarom, hogy lemerüljön az órám, de hogyha le fog merülni, akkor az egész challenge kuka. Úgyhogy nem tudom, hogy mi legyen most. Nagyon érdekes vagyok, úgyhogy futok is tovább. Az egész nap kaotikusra sikerült, a TikTok letiltotta a live-ot, az órám merülőben volt, már több órája a hidegben szenvedtünk, és ekkor bekövetkezett, amitől a legjobban féltem. Hallod? Van egy nagyon-nagyon rossz hírem. Lemerült az órám. Teljesen meghalt. Nézzek. Teljesen off. Úgyhogy most nagyon ideges vagyok, mert így úgy veszem, hogy ez nem sikerült abszolválni, mert nem tudom nektek bemutatni, hogy mennyit futottam. Ezért most 2 opció van, ami közül mind a 2-t meg fogom csinálni. Az egyik az, hogy újra futom jövő héten. A másik meg az, hogy ugye kiszámoltam direkt, hogy ez 15 kör, és a 14-ben vagyok. Úgyhogy még egy kört kell futnom, úgyhogy én ezt most lefutom, csak hogy teljesítsem, csak hogy a lelkiismeretem tiszta legyen és nyugodtan tudjak aludni, és meg fogom ismételni ezt a challenge-et a nutellevés nélkül, mert én olyan ember vagyok, hogyha valamit eltervezek, akkor azt szeretném megcsinálni maximálisan, úgyhogy lefutom ezt a kört. Kész a 15 kör. Pacsi srácok. Na az van, hogy 15 kör meglett, de nem tudom nektek bizonyítani. Ugye ide belinkelem azt, hogy mennyit futottam amúgy, vagy hol állsz le az óra. Én ezt meg fogom csinálni ezt az egészet újra, úgyhogy kövessetek be Instán és TikTokon, mert ott látjátok majd a teljes videót az újrafutásról, és egyébként iratkozzatok fel, mert ehhez hasonló challenge-ek várhatóak még a YouTube-on, úgyhogy let's go!